Évente átlagosan 200-250 ember hal meg kihűlés miatt Magyarországon. Idén eddig országosan 81 áldozata van a télnek. A téli időszakban az éjjeli meledék helyeken és a nappali melegedőkben több mint 80%-os a kihasználtság. Pap András, a Nyíregyházi Oltalom Szeretett Szolgálat részlegvezetője híradónak elmondta, gyakorlatilag mindenki igénybe veheti ezeket a szolgáltatásokat, akiknek szüksége van arra, hogy valamilyen biztonságos védelmet nyújtó helyen vészeljék át ezt a krízis időszakot. Természetesen, mint az év minden napján, így télen is nyitva vagyunk, és ebben az időszakban is folyamatosan nyitva tartanak az intézményeink, illetve az intézményünk részlegei. És gyakorlatilag mindenki igénybe veheti ezeket a szolgáltatásokat, akinek szüksége van arra, hogy valamilyen biztonságos védelmet nyújtó helyen vészelje át ezt az időszakot. Természetesen a szolgáltatásainkat folyamatosan biztosítjuk, ugyanúgy a különböző szociális ügyintézésben nyújtott segítséget, tisztálkodási, ruhamosási lehetőséget, adományból ruhákat tudunk biztosítani, különösen fontos ilyenkor, hogy meleg téli ruhákat, pulóvereket, kabátokat tudjunk adni azoknak, akik erre rászorulnak. És hát nyilván legfontosabb ilyenkor az, hogy legyen egy fűtött hely, ahol a napnak egy részét ezek az emberek el tudják tölteni, akik egyébként fűtetlen elhagyott helyeken, házakban, vagy utcán töltenék a napokat, vagy az éjjeli menedékhely esetében az éjszakákat. Természetesen a melegedő helyek igénybevétele ilyenkor nagyobb, mint a meleg nyári, vagy a tavaszi őszi hónapokban. Az éjjeli menedékhelyet több mint 100 fő veszi naponta igénybe. A nappali ellátásokban, ami tartalmaz egy étkezést is, 160-180 fő azok száma, akik igénybe veszik a Szeretett Otthon szolgáltatásait. Bár az éjjeli és nappali menedékhelyeknek és szolgáltatásaiknak is vannak bizonyos szabályai, ilyenkor a téli időszakban ettől eltekintenek, tette hozzá Pap András. Alapesetben fontos, hogy nagykorú magyar állampolgár legyen, érvényes tüdőszőrigazolással. És hát alapvetően ez télen is érvényes, de ilyenkor azért minden feltétel nélkül gyakorlatilag mindenkit beengedünk, aki hozzánk fordul, vagy biztosítjuk a szolgáltatásainkat. Akkor is, hogyha semmilyen papírja, semmilyen nyilata nincs, és igyekszünk neki segítséget nyújtani abban, hogy a lehető legrövidebb időn belül tudja ezeket pótolni. Az éjjeli menedékhelyen van lábadozó szoba is, ahol lehetőség nyílik arra, hogy napközben is benn maradjanak a rászorulók, és gyógyszeres ellátásba is részesüljenek.